Felháborítónak, megdöbbentőnek és elképesztőnek nevezte a vörösiszap perben született ítéletet a katasztrófa körülményeinek vizsgálatára létrehozott bizottság korábbi elnöke. Kepli Lajos azután nyilatkozott így, hogy a veszprémi törvényszék bűncselekmény hiányában első fokon felmentette a vörösiszap per mind a 15 vádlottját. A MAL Zrt. Ajka melletti tározójábor 2010. október 4-én kiömlő vörösiszap 3 települést öntött el, Kolontárt, Devecsert és Somlóvásárhelyt. A katasztrófában 10 ember meghalt, több mint 200-an megsérültek, több száz ház pedig lakhatatlanná vált. Kepli Lajos, a Jobbik politikusa következik most Anikóval. Így van, jó reggelt kívánok, üdvözlöm Önt. Jó reggelt kívánok. Sokan fel voltak háborodva az ítélet után. A közhangulat nem ezt várta. Igazából szerintem ezt mondhatjuk. Ön ennek hangot is adott ott helyben. Igen, teljesen jogosan voltak az emberek, én azt gondolom felháborodva, hiszen 5 év után, több mint 5 évvel a katasztrófa után már valamiféle sokkal nyomósabb ítélet kellett volna ahhoz, hogy a társadalom igazságérzetét helyreállítsa, hiszen már önmagában az, hogy ilyen hosszú ideig elhúzódott az elsőfokú ítélet kihirdetése, az is borzolta a kedélyeket, de az, hogy ezek után, egy 5 éves periódus után felmentő ítélet születik mind a 15 vádlott esetében, ez egészen felfoghatatlan. Mi volt az indoklásban? Mert az, hogy 5 évig elhúzódott, arra vannak mindenféle adatok, én például az Indexen olvastam, hogy csak a jegyzőkönyv 7176 oldalas volt. Tehát akkor volt mind dolgozni, és sok szakértői vélemény is volt benne. Annál meglepőbb, hogy ennyi szakértői vélemény után arra következtetésre jut a tisztelt bíróság, hogy valamennyi vádlott ártatlan a terhére felhozott vádpontokkal szemben. Elhúzódásnak az oka valószínűleg az volt, hogy többször cseréltek szakértőt, illetve az eljárás újra kezdődött, de mindez nem mentesíti az alól, én azt gondolom, az igazságszolgáltatást, hogy ne csak jogot, hanem igazságot is szolgáltasson, és itt nem ez történt, hanem ahogy tegnap is fogalmaztam, az igazságszolgáltatás arcul csapta az igazságot gyakorlatilag, és hát ez meglehetősen felháborította az embereket. Hát ez nem ez az első eset, tehát egy sima polgári perben is mondhatunk hasonló példát. Nyilván ők a saját eszközeikkel élnek. Ezek szerint mi várható, hogyha van egy fellebbezés, akkor új tanúk, vagy hogyan lehet módosítani ezt? Én azt gondolom, hogy a szakértői véleményeket kellene felülvizsgálni. Az ítélet indokolásában, ami elhangzott, az gyakorlatilag olyan, mintha a vádlottak diktálták volna tolba az ítéletet, hiszen ők évek óta ezt a verziót, a talajtörés verzióját hangoztatják, hogy az ő saját felelősségüket mentesítsék, hogy tudnélik a talaj szerkezete olyan volt, hogy nem volt megfelelő ennek a gátfalnak a teherbírásához, és ezért következett be a katasztrófa, magyarul, hogy egy időzített bomba volt a gátfal. Ezzel szemben mi már a katasztrófát vizsgáló parlamenti bizottság ülésén is elmondtuk, hogy ettől függetlenül ők a technológiát nem tartották be, sokkal nagyobb mennyiségben tárolták a lúgot a tározó kazettában, mint amennyit megtehettek volna, és ez miatt következett be a katasztrófa, hiszen hogyha sűrű iszap van a tározóban, akkor a gátfal kiszakadása esetén sem önti el a településeket. Miért nem cseng össze a két vizsgálat? Mert ahogy ön mondja, körülbelül az derül ki ebből, hogy ön szerint a bíróság elfogult. Ami azért egy elég kemény. A nyomozati anyag is ugyanazt tartalmazta szinte, amit mi is megállapítottunk, hiszen az ügyészségi vádirat 2 évvel ezelőtt, ha visszaemlékezünk, amikor megkezdődött a per, szinte ugyanazt tartalmazta, amit a mi vizsgálóbizottsági jelentésünk is. Ehhez képest a kirendelt szakértők, akik itt az évek folyamán működtek, egy teljesen ellentétes megállapításra jutottak. Hát én nem a bíróság elfogultságára gondolnék elsősorban, de minden esetre meglehetősen érdekes, hogyha a szakértői vélemény az egyik oldal álláspontját tükrözi teljes egészében, jelen esetben a vádlottak álláspontját. Mi a helyzet a hatóságokkal, amelyeknek engedélyeket kellett mindehez adni, ellenőrizni kellett volna az ő szerepükre? Mi a reakció? Ezt is leírtuk ugye annak idején a jelentésben, hogy másodlagosan felelősség terheli az engedélyező és ellenőrző hatóságokat is, hiszen nekik is észre kellett volna azt venniük, hogy a technológia nem megfelelően üzemel, hogy a túlzottan nagy a mennyiségű a lúg a tározóban. Néhány héttel előtte volt többek között környezetvédelmi hatóságnak is ellenőrzése, de ezek legtöbbször csak a dokumentáció ellenőrzésében merülnek ki, illetve egy helyszínbejárásban, de olyan, hogy mondjuk a lúgosságát megmérjék az ott lévő folyadéknak, vagy például a mennyiségét, erre a hatóságnak sajnos nincsen eszköze, és nincsen semmiféle infrastruktúrája.
Ez nyilván törvényi szabályozás kérdése is, de én azt gondolom, hogy az üzemeltető elsőrendű felelőssége akkor is. Közben friss hír, hogy a helyi ügyész bejelentette a fellebbezést. Egyébként ön mit vár ettől? Így van, hát szigorításért fellebbez ugye az ügyészség. Nyilvánvaló, hogy a vádlottak elfogadták az ítéletet, mit is tudtak volna tenni, a számukra a legkedvezőbb verzió született meg. Én azt várom, hogy letöltendő börtönbüntetés lesz az ítéletben, hogy melyik vádlott terhére nyilvánvaló, azt nem tudjuk előre megmondani. Mi az elsőrendű vádlott egykori ügyvezetőt, aki egyben tulajdonos is, tartjuk a katasztrófa egyik felelősének, hiszen ő felelős vezetőként irányította az üzemet, és nyilvánvalóan tudott arról, hogy a technológia hogyan van betartva, illetve hogyan nincs betartva. Másodfokon a győri ítélőtábla fog ítélkezni, és reméljük, hogy felmerülnek majd olyan körülmények, olyan bizonyítékok, amelyek egy sokkal igazságosabb ítéletet tesznek lehetővé. Mennyire van nyomás ilyenkor egyébként a közvélemény részéről? Biztosan óriási a nyomás. Nyilvánvaló, hogy az elsőfokú bíróságon is óriási nyomás volt, ennek ellenére hozta meg ezt az ítéletet. Nyilván tudta maga a bírónő is, illetve a bíróság is, hogy a társadalom elégedetlen lesz az ítélettel. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy őt ezt befolyásolni kellene, hiszen a bíróság elviekben egy független hatalmi ág, de mégiscsak a másodfokú bíróságon, az ítélőtáblán is majd egy óriási, sőt, még nagyobb társadalmi nyomás lesz, hiszen most az egy ország van felháborodva ezen az ítéleten, és igazságot követelnek, többek között a túlélőknek és az áldozatoknak a hozzátartozói is. Köszönöm, hogy itt volt. Ma egyébként 11 órakor lesz az ügyészségnek egy sajtótájékoztatója, amely természetesen ott leszünk mi is, úgyhogy tájékoztatunk. Köszönöm szépen. Köszönöm.